olyan rég részt vettünk a Svábhegyi Csillagvizsgáló egyik programján. Ez a hely a Normafánál van, könnyen megközelíthető, autóval az autókat ott lehet hagyni a Normafa parkolójában, és lehet jönni egyébként busszal is, nem kell nagyon sokat gyalogolni. Pontosan kell érkezni, mert ha a szervezők bezárják a kaput, már nem lehet bejönni utólag. A szervezőknek van tervük arra, hogyha túl felhős vagy esős lenne az égbolt, egy viszonylag nem volt felhős egész, sokat tudtunk látni. Az esemény egy kb. 1 óra hosszú előadással kezdődött, ahol lehetett kérdezni, egy jó fej érdekes előadó volt, és sokat beszélt nekünk meteorokról, csillagok keletkezéséről, arról, hogy miért jó ezeket a meteorokat figyelni, miért gyűjtik őket, és milyen meteorokat találnak. Az előadó elmondta, mi a különbség a meteoroid, meteor és a meteorit között. Elmondták, milyen anyagokból állnak, hol lehet ezeket megtalálni, melyikre mi a jellemző, és videófelvételeket is mutattak híres meteorokról. És volt olyan vas meteorit, amit körbe is adtak, meg tudtuk fogni, láthattuk milyen, egyébként jó nehéz, tömör anyagú volt. Ezeket azért szeretik a kutatók, mert a naprendszer keletkezésének állapotát őrizték meg. Van olyan meteor, ami áthaladt a légkörön, nem csapódott be, erről láthatunk itt egy videót. Ezt lepattanó meteornak nevezték. Ilyen akkor van, hogyha egy meteoroid nagyon lapos szögben lép be a Föld légkörébe. A légkör fékezi és felforrósítja, ezért fényjelenséget látunk. És hogyha az érkezési szög elég lapos, akkor nem veszít annyi energiát, hogy teljesen elégjen, vagy becsapódjon, ilyenkor visszapattan, azaz elhagyja a Föld légkörét. Volt szó híres meteorbecsapódásokról, azt is megemlítették, hogy néhány meteorbecsapódást ki lehet számítani, vannak olyan kutatók, akik erről pályáznak és igyekeznek kiszámítani meteorbecsapódásoknak a helyeit. Aztán persze begyűjtik a talált meteoritot. Volt szó a híres Cseljabinszki meteoritról, ami 13 000 tonnás meteoroidként lépett a Föld légkörébe, a légkörben hatalmas energiával felrobbant, majd a darabjai lehullottak a Földre, és ezek a Cseljabinszk meteoritok, legnagyobb az 600 kg-os volt. És beszéltek nekünk még becsapódási kráterekről és a naprendszer keletkezéséről is. Belenézhettünk a kiállított mikroszkópokba, ezekkel mindenféle meteoritnak a szerkezetét nézhettük meg. Erről sajnálom nem tudtam képet csinálni. A becsapódási környezetből mindenféle rovar maradvány is látható volt a mikroszkóppal. Ez itt az űrkaki, meteorit becsapódásnál a Földből keletkezett kőzet. A fehér színű pedig a líbiai üveg, ami homokból keletkezett. Ez itt a Szaturnusz, később még fontos lesz. A csillagvizsgáló boltjából pedig lehet venni mindenféle meteorit darabot, vagy akár ismeretterjesztő könyveket is. Ezután elmentünk a csillagvizsgálóba, a nagy távcsőhöz, viszont feltűnt, hogy az égbolt viszonylag tiszta, nincs akkora fényszennyezettség, mint általában, és rá is kattantam az éjszakai égbolt fotózására. A csillagvizsgálóba lépve megláttuk ezt a gépet, ami később még fontos lesz, és elmondom mi az, és egy hatalmas legófal fogadott minket. A távcső egy forgatható emelvényen volt, ezt ültük körbe, az előadó távcsővel együtt forgó területen volt, és onnan állította be a kupolát és a távcsövet. A távcsőhöz kettessével léphettünk oda, elég sokan voltunk, mindenki belenézhetett a távcsőbe, ami időigényes volt, így sokat kellett várni. Ez alatt az előadó érdekes részletekkel szórakoztatta a közönséget, tudományos tényekről beszélt, lehetett tőle itt is kérdezni. A távcsővel megnéztünk néhány olyan dolgot, amit előre kitervelt, és éppen látható volt az égbolton. Nem volt tökéletes a felhőzet csillagászathoz, de azért így is sikerült nézelődni. A távcső és a kupola állítása is időbe telt, de érdekes volt látni a mozgását. Most jön képbe az, amit korábban említettem. Az egyik érdekes jelenség a Szaturnusz volt, ami nagyon jól látszott ezzel a távcsővel. Persze a távcsőben én csak egy kis labdát láttam gyűrűvel.
Ezt nem tudtam lefényképezni, így bevágom róla azt a képet, ami korábban jól látható volt ebben az előadásban. Nagyon hasonlóan nézett ki a távcsőben. Most pedig jöjjön egy videó részlet a távcső mozgásáról. A távcsőrendszer össztömege pedig olyan 7,5-8 amit láthatunk. Ez egy fa szerkezetű kupola, és még az eredeti fák található. Úgyhogy ez egy igazán... A távcsőrendszer nem, és szerelik a távcsöveket. Nemrégiben 2-3 hónapja volt tisztítva. Most ezt a 60 centis távcsövet úgy lehet szerelni, hogy be lehet sétálni az elejére. És így is csináljuk. Körülbelül tartunk. Kérek egy bárhol jelentkezőt. Van egy csillagász csizma, amit cipőre kell felvenni, és a hideg időben folytatott csillagászati tevékenységhez hasznos. Én megpróbáltam felvenni, de nem sikerült. Továbbá van egy csillagász kanapé is. Ez a Blink komparátor, pislogós összehasonlító, még a digitális technika elterjedése előttről. Üveglemezre lehetett vele készíteni képeket a csillagokról és halmazokról. Jelenleg a fiastyúk található meg rajta. Ez a Blink komparátor meg tud tenni két periszkóp segítségével és egy ilyen billegőzőkörrel. Ennyi volt a csillagászati előadás, az előadó tovább tartotta, mint a kiírt időpont volt, de ez csak plusz élményt adott nekünk. Megnéztünk még valamit az égbolton, természetesen aki akart már menni, az elmehetett. Egész végig lehetett kérdezni az előadótól, szimpatikus volt, látszott, hogy nagyon benne van a témában, nem volt buta kérdés, sem rossz kérdés. Ajánlom ezt az és szerintem ennyiért megéri. Sikerült kihasználnom a csillagvizsgáló sötétjét, és jó néhány éjszakai képet készíthettem az égboltról. Ezek láthatóak itt a videó végén összevágva. Ha tetszett, hagyjatok egy kedves kommentet, akár kérdezhettek. Légy lájkoljátok a videót, mert bár kezdő vagyok, de igyekszem egyre jobb anyagokat csinálni.